Szerintem ott az első órán már ott is megragadta az érdeklődésemet. Körbenéztünk, és azt mondtuk, hogy ő lesz az enyém. Az egyetemen találkoztunk, de akkor, amikor én még gimis voltam, mert a Studium Generale diákszervezet egyetemi előkészítőket tart itt a Corvinuson. 2000-ben matekot tanítottam emelt szinten, és akkor találkoztunk amúgy először. Tulajdonképpen egy kollégiumban laktunk elsőben, de nem találkoztunk egymással. És akkor nyáron kimentünk az NDK-ba, építőtáborba. Tulajdonképpen oda szaladt hozzám egy fiatalember, és mikor mentünk a vonathoz, akkor fölkapta a bőröndömet, foglalt az ablak mellett helyet nekem, és odaült mellém, és ő volt a Tamás, úgyhogy... Az odaszaladt hozzám előzménye az volt, hogy az egyik csoporttársammal körbenéztünk, megnéztük a felhozatalt, és azt mondtuk, hogy ő lesz az enyém. Nekem az első benyomásom Danináról, emlékszem, hogy egészen így elölfoglalt helyet, hogy ilyen két alakban voltak a padok elhelyezve, és úgy egészen ilyen pedáns tanuló módjára így beült, van egy ilyen kisugárzása. Szerintem ott az első órán talán még nem is beszélgettünk, tehát már ott is feltűnt, hogy egy nagyon jó fej srácról van szó, szóval ezért már ott is megragadta az érdeklődésemet. Az egyetemi csoportunk az nagyon jó volt. Tehát az első pillanattól kezdve mi barátok voltunk, és összetartottunk, együtt csináltunk programokat, együtt szórakoztunk, együtt tanultunk, közgázklubba jártunk táncolni, igen. 2020-ban volt az 50 éves évfordulónk, és a fiaink azt mondták, hogy ők szeretnének nekünk ünnepséget szervezni az 50. házassági évfordulóra. Mi pedig azt mondtuk, hogy mi be szeretnénk jönni valahogy a Corvinusra, egy kicsit nosztalgiázni, mivel hogy itt ismerkedtünk meg. Bár mi közgáznak neveztük. Tamás be volt avatva, de nekem abszolút meglepetés volt, hogy benyitottunk a 3-as előadóba, és ott volt az egész családunk, és szólt a zene, és ott volt az egész család, és hát borzasztóan boldogok voltunk. Corvinusnak az a legnagyobb ereje más egyetemekkel szemben, hogy hagy elég mozgásteret neked ahhoz, hogy megfelelően tudj zsonglőrködni. A diákszervezetezés és vagy munka, ugye nagyon sok emberek dolgoznia kell ahhoz, hogy fenntartsa magát. Ezáltal szerintem az ember ki tud bontakozni, hogy éppen melyik irányba megy el. Már a diákszervezeteken belül is van vagy 50 választási lehetőség. Mondjuk, ha így az oktatással kapcsolatos dolgokra gondolok, akkor kiemelkedő volt az, hogy volt néhány olyan előadónk, aki annyira jó előadó volt, hogy amikor neki volt előadása, akkor az egyes előadó zsúfolásig megtelt, még a lépcsőn is üldögéltek az emberek, és igyekeztünk, hogy bejussunk egyáltalán. És mi második, harmadik évfolyamosok visszajártunk, néztük az órarendet, hogy amikor nekik van előadásuk, akkor mi a sajátunkat azt felejtsük el, negligáljuk, mert megyünk Zsiga bácsit hallgatni, vagy a Divánt. Nekünk vannak táboraink, nyáron is és tavasszal is, amiket ingyenesen tartunk a végzősöknek, meg a 11-es diákoknak. Miután összejöttünk, 1-2 hónapra rá volt az első ilyen közös táborunk, amikor már egy párként voltunk ott jelen, és az egyetemhez kötődően nekem egy nagyon szép közös élmény volt. Számomra a leghasznosabb, meg legmaradandóbb dolog az mindenképpen a közösség volt. Hát az egyetem elsősorban szemléletmódot adott, gondolkodásmódot, arra nevelt bennünket, hogy megoldást keressünk a fölmerülő problémákra, és ne esünk kétségbe akkor, ha valami nem működik a rendszerben. Úgy érzem, hogyha visszamennénk most 5 évvel ezelőttre, és újra kezdhetném az egészet, és újra ki kéne találni, hogy mit csinálnék, akkor én ugyanígy jönnék a Corvinusra. Nyilván olyan tapasztalatokat éltem át itt, amit nem cserélnék el. Lehet, hogy más szakot végeznék el, nem tudom. A legfőbb vonalakat azokat mindenképpen megtartanám. Végigcsinálnám ezt még egyszer, amit itt az egyetemen, mert nagyon szép időszak volt ez a 4 év.
hosszú távon jó döntéseket hoztunk. Meg se kell néznem. Helyes. Nem sokkal. Mondhatod volna magad. Nincs. Nincs, nem késett senki. Ja, igen. Ilyenkor ezt kell beugratós kérdés, mert ezt mutattam, az is rossz, ezt mutattam, ez is rossz. Nem mutatok semmit, az még rosszabb.